A nevem Link. Egy kolostorban nevelkedtem, egy apró szigeten. Szüleimet soha nem ismertem. Gyermekkorom óta nagyapám viselte gondomat. Egy napon elég éretnek találtattam arra, hogy útnak induljak a háborúba. Tudniillik, minden 20. életévét betöltött embernek be kell vonulnia, és harcolnia kell az évek óta dúló háborúban a szomszédos birodalommal. A háború véres és kegyetlen. Vajon látom-e még a hazámat? Gyere, Link, indul a hajó. Félelemmel teli szívvel szálltam fel a hajóra, és indultam útnak a földi pokolba. Akkor még nem sejtettem, hogy a sors egészen más feladatot szánt nekem, ami talán még a pokolnál is rosszabb lesz. A földi pokol hamarabb lecsapott, mint vártam. Hol vagyok? Átkozott vihar! Úristen! Rendben, segítek neked, de árulnál el nekem, mondtam. Rendben, akkor indulok is.
a kard! Most látom, hogy a markolatán van egy szöveg. Az áll rajta, hogy csak az igaz szívek húzhatják. Akkor itt a nagy alkalom. Te jóisten, ezt rendesen ragasztották! Ez nem megy. Na hát akkor próbáljuk meg újra. Pöpec. Na, a kard is megvan, akkor már csak Zelda kisasszonyt kell megmentenem. Orko! Mocskos orkok, mit akartok tőlem? Intézzük el! Mostanig levágom a fejedet, te büdös korcs! Hát ez nem sokon múlt. Hálás vagyok, idegen. Megmentetted az életemet. Nagy szerencséd volt. Várjon! Kérem, segítsen, hogy erősebbé váljak. Miért kéne segítenem neked? Van egy küldetésem, amit végre kell hajtanom. És el akarok jutni erről a szigetről. Kérlek, segíts! Rajta van a szimbólum. Semmi baj, a hála jó ég. Kardot is kihúztam. Ki ez az ember? Legyen hát. Akkor segítek neked az edzésben. Ez lesz életed a legnehezebb 3 hónapja. Adok neki egy esélyt. Rendben. Nem jó? Összpontosít? Ésszel harcolj! Mindig járj az ellenfeled előtt egy lépéssel. Szánalmas vagy. Kelj fel! Eredményeket akarok látni. Túl kegyetlen vagy. Szokd hozzá.